Szép jó estét kívánok, köszöntöm a fehérvári beszélgetések nézőit. Mai adásunkban a keresztény szellemiség otthonába látogatunk el. Vendégem a Szent István Művelődési Ház igazgatója, Jakubek Tiborné. Szervusz, Ági. Szervusz, Lajos, köszöntöm itt vagy a velünk. Nos, tekintsünk vissza egy kicsit az elmúlt esztendőre, hiszen ez fontos. Annál is inkább, mert hogy a koronavírus járvány alaposan rányomta a bélyegét minden kulturális intézmény életére is. És én azt gondolom, hogy azért ezen túl kell lépnünk valamilyen szinten. Viszont számos tanulsággal is szolgált, mondom én, bár annak ellenére, ugye, hogy néhány rendezvényt meg lehetett tartani, de ilyenkor, ugye erről már esett szó, kiemelt szerepet kap, hogy miként lehet fennmaradni. És egy kicsit pontosan ezért az online-ról kérdeznélek, hiszen egyszer már esett erről szó, de azért erősítsük meg, hogy ez tovább él. Valóban így van, ahogyan mondod. A vírusjárvány megváltoztatta az egyes ember életét is, és természetesen a közművelődési szintereknek is, a mozgásterét és a lehetőségeit. Szinte mondhatnám azt, hogy mindenki rákényszerült arra, hogy online térbe keresse meg azokat a lehetőségeket, hogy hogyan, miként tudja megszólítani a kultúra iránt érdeklődőket, hiszen ez egy nagyon-nagyon fontos dolog. Kultúra nélkül nincs társadalom, nincs érték, nem lehet igazából társadalomról beszélni, hiszen maga a kultúra és a kultúra minősége az, amelyik igazából a társadalmat építeni fogja generációkon keresztül, és természetesen nagyon-nagyon fontos itt a kultúrában megemlíteni azokat a hagyományokat, azokat a rendszereket, amelyek ebbe beletartoznak. Évelején egészen május 10-éig a Szent István Hitoktatási és Művelődési Ház online formában próbálta, nem csak próbálta, hanem aktívan meg is tette ezt a kapcsolat teremtési lehetőséget, hiszen figyeltünk arra, hogy melyek azok a tartalmak, amelyekkel napi szinten jelen tudunk lenni, úgymond az online tér használói előtt. Ezért nagyon fontosnak tartottuk, hogy megemlékezzünk jeles napokról. Így például megemlékeztünk az irodalomból híres íróinkról, Arany Jánosról, de megemlékeztünk helyi ismert embereinkről is, mint például Fitz Jenőről. Nagyon-nagyon fontosak voltak a hagyományokhoz, a különböző ünnepkörökhöz kapcsolódó rendezvényeink, és ebbe beletartoznak az egyháziak, beletartoznak a társadalmi rendezvények. Így például megemlékeztünk a kommunista diktatúra áldozatainak emléknapjáról, mert fontosnak tartjuk ahhoz, hogy ismerjük történelmi múltunkat ahhoz, hogy a jelenünket is tudjuk formálni, és hogy tudjunk megfelelő módon hozzáállni a jövőnk alakításához. De ilyen-olyan fontosnak tartottuk például a hanvazó szerdáról való megemlékezést, annak a jelentőségét. Ehhez nagyon jó szolgálatot tettek számunkra azok a kiállítások, amelyek az előző években voltak megtartva, így például Kubinyi Anna textilművésznek a kiállításából tudtunk készíteni egy gyönyörű szép PowerPointot, amivel be tudtuk mutatni és fel tudtuk idézni ezt a kiállítást. De ugyanúgy megemlíthetem Józsa Judit kerámia művészt, a kultúra lovagját, aki szintén a Nagy Boldog Asszony kiállításával, a gyümölcsoltó Boldog Asszony ünnepkörhöz tudtunk szintén egy gyönyörű szép kiállítást újra bemutatni, és a végig vezetni rajta a látogatókat. De megemlítem itt Maria de Fájkót szobrászművészt, akinek a keresztút a szobraiból készült fotói alapján tudtuk végigvezetni az embereket a húsvéti ünnepkörhöz kötődően egy keresztúton. Tehát igyekeztünk ilyen formában is jelen lenni. Igyekeztünk természetesen konferenciát és kiállítást is megmutatni a hozzánk látogatóknak. Nagyon jól nyomon követhető volt egyébként, hogy az online tartalma közvetítésével valóban megnőtt az intézmény holnapjának és a más közösségi tereinek, mert az online közösségi tereknek a látogatottsága. Tehát ezt nagyon jó figyelemmel tudtuk kísérni, hogy mind a honlapunknak a látogatottsága is megnőtt, és nagyon jól megnőtt például a Facebooknak is így a látogatottsága. Sikeres programunk volt például 2015-től a házasság hetéhez kötődő programsorozat, amelyhez mindig más-más, de a társadalomban, a kultúrában ismert közembereket hívtunk meg beszélgetésekre, és nagyon sokan mondták annak idején, akik valamilyen oknál fogva nem tudtak eljönni ezekre az estekre, hogy jaj, de kár, hogy nem tudja visszahallgatni. Hát most erre is biztosítottunk lehetőséget, mivel ezeket az előadásokat archiváltuk, így egészen 2015-től 2019 év végéig ezeket megosztottuk, és ezekbe újra és újra kiki a lehetősége is az itt szabad ideje szerint ezeket betekinthette. Tehát ez egy sikersztori, ami a jövőt szolgálja mindenképpen. Igen.
Ugyanakkor az év második felében már lehetett személyes találkozást is szervezni. Én azt gondolom, hogy ez fontos, hiszen egyrészt a város közepén, másrészt pedig a Székesfehérvárról tudjuk, hogy a keresztény kultúra, azt mondom, hogy népszerű, közösségteremtő erő, és ez azt hiszem, hogy elsősorban nektek, a Szent István Művelődési Ház munkatársainak is köszönhetően egyre bővül. Igen, és azért is örülök, hogy erről beszélünk, ugyanis május 10-ével, ahogy a korlátozások enyhítésével megnyílhattak a közösségi terek, szinte megtelt élettel a Szent István Hitoktatási és Művelődési Ház. Visszatértek a házba azok a fajta szakkörök, azok az alkotókörök és azok a baráti körök, akik valamilyen érdeklődési köré csoportosulva vannak jelen a mindennapjainkban ott az intézményben. Így visszatértek a foltvarrók, visszatértek a fürgeújjak, tehát a horgoláshoz kötőshöz érdeklődők, visszaért a gombászok és a kaktuszoknak a baráti köre, visszatért az akusztikus zenei klub, újra elindult az intézményben a kántorképzés, újra elindulhattak az intézményben azok a fajta családokat megszólító rendezvények, mint például a Zeneomi, ami hetente két alkalommal is jelen van, köszönhetően ez két kiváló pedagógusnak, a Szőnyi Annának és Varró Jánosnak, és ez nem csak attól olyan egyszerű és nagyszerű, hogy két kiváló pedagógus, hanem ez két generáció, amely szívvel, lélekkel szólítja meg, és tartja nagyon-nagyon fontosnak, hogy meg tudja szólítani minél nagyobb létszámban a családokat, hogy érkezzenek ezekre a foglalkozásokra, hogy megtanulják a családok és a gyermekek közös élményszerzéssel együtt a magyar énekeket, hangszerbemutatók vannak. Túl azon a szervezett programjaik mellett mindig van egy külön meghívott vendégük, aki kiemelten egy bizonyos hangszerrel megismerteti a családokat és a gyermekeket. De elindulhatott a társasjáték programunk is, amelyre szintén nagy létszámmal érkeznek hétköznap is. Ugye Milliás Dóra és Bíró Olivér egy fiatal házas pár, aki kiváló játékmesterek, és a társasjátékoknak valóban hihetetlen széles skáláját ismerik és szeretik is megtanítani, családoknak és gyerekeknek is. Látva, akkor meg kell említsem az idősebb korosztályt, akik ugye heti rendszerességgel megtöltik a Szent István Művelődési Ház udvarát a tornával, a 3-2-1 tor, ami még őri ajándókhoz kötődik, hogy miért fontos, tehát igazából az a fajta mozgáskultúra az egészség megőrzése érdekében, ami felhívja a figyelmet az egyes embernek a felelősségére önmaga iránt, mert csak akkor tudunk valamit tenni ebben a helyzetben is, és úgy egyáltalán a hétköznapjainkban is, hogyha azért önmagunkba egy picikét befelé nézünk, és észreveszünk, hogy melyek azok a szükségletek, és melyek azok az elvárások önmagunkkal szemben, amit meg kell tenni ahhoz, hogy a napjaink szebbek és egészségesebbek is legyenek. Nyilván a közösségek megjelenése sokat segített, a másrészt pedig azért a koncertek, illetve a kiállítások sem maradtak el. Nem bizony. És hát természetesen, így ahogyan most te is mondtad nekem, így elindulhattak azok a programok, mindjárt volt kiállításokat szerveztünk. Meg kell említenem Benda Iván fotóművészt, aki egy csodálatos fotókiállítással örvendeztetett meg minket az Élő Jeruzsálem címmel. Ez egy hosszú ideig tartó kiállítás volt, mivel hogy a kiállítás időtartam alatt a fotóalbumainak is a bemutatása is megtörtént. De a könyv, az ünnepi könyvészet kötődően ünnepi könyv bemutatónk is volt, az Abanovákról szóló könyv bemutatónkat is be tudtuk mutatni. Elsimon László azzal tisztelt meg minket, hogy ugye ő személyesen is itt volt a vendégünk, és így számtalan olyan információt és ismeretet tudhattunk meg Székesfehérvárhoz kötődően és magához a művészhez kötődően. De ide tartozik például a Mária anya, Mária anyánk, Erdélyi Zsuzsanna gyűjtése nyomán című könyvnek a bemutatója, amely 6 alkalommal került, különböző bontásokra osztva, ünnepkörökhöz bontva a bemutatója, amelyhez maguk a meghívott vendégek, azt kell, hogy mondjam, hogy csodálatos ajándék voltak. Ha valamely könyvbemutató nagyon igazolta, hogy miért fontos az életünkben összeszedni azt a fajta tudást és forrásként a puttonyunkba belegyűjteni, akkor ez a 6 könyvbemutató méltán igazolja, hiszen olyan vendégeink voltak, akiket, ha szabad most megemlítenem, talán az idő rövidsége miatt is, ugye állandó vendégeink voltak Spányi Antal megyéspüspök, Németh István népzenegyűjtő és népzenearchiváló, Vakler Anna, mint a projekt vezetője ennek a programnak, és akkor csak egy gyors felsorolással szeretném felsorolni, itt volt vendégünk dr. Iankó Laura, író, néprajzkutató, Varró Ágnes,
szintén néprajzkutató, de itt volt vendégünk Petrás Mária, Mackó Mária, mint népdalénekes, vendégünk volt dr. Szabó Balázs, zenetörténész, dr. Bakonyi István, irodalomtörténész, vendégünk volt, hogy ne felejtsek itt ki senkit, dr. Csörszrumen István, irodalomtörténész, Palóc Réka, énekművész, vendégünk volt Ugrics Tamás atya, püspöki irodaigazgató, vendégünk volt a Villó népi ének együttes. Ezek mind olyan gazdag tudástartalommal és olyan gazdag hitvallással és a személyes életükben megélt hittel tudták számunkra igazolni, hogy miért fontos ez a fajta hittel és tudással viselt és megélt mindennapi élet, és miért nagyon fontos ennek a tudásnak a jövő nemzedékre való átadása. Ez a rendezvénysorozat mindenképpen méltó volt a Mária anyánk kötethez. Én azt gondolom, hogy ez egy olyan kezdeményezés, amit azt mondom, a magyar népi kultúrára alaposan ráfért ebben a vészterhes időszakban is. Igen. És hát természetesen jött a karácsony, és azt már mi is, magunk is úgy éltük meg az esztendő végén, hogy az a kiállítás, illetve az ahhoz kapcsolódó rendezvények nagy örömöt szereztek minden székesfehérvárinak. Igen, hát valóban a Betlehemi Szép Csillag kiállítás, amely ugye most már sok-sok éve ismétlődik, és egy kiírt pályázat alapján érkeznek be az alkotó munkák. Nagyon örülök annak, hogy ez a Szent Korona galériában kap helyet, és valóban egy nagyon szép és jó lelki felkészítése az adventi ünnepnek. Arról nem is beszélve, hogy számtalan koncerttel tudtunk igazából segíteni az ünnepi felkészüléshez, ebbe beletartozik a Hungarikum együttes koncertje, tartozik a Rákász Gergelynek az orgóna koncertje, ide tartozik a Gorzium iskolának a növendékeinek, szintén karácsonyi koncertje, de ide sorolhatnám az ifjúsági fúvós zenekarnak is a csodálatos komoly zenei koncertjét, és akkor még nagyon nem is tettünk említést azokról az egyébként az intézményben meghonosodott koncertekről, amelyek akár a jazz műfajában, akár pedig a komoly zene műfajában indultak útjára, és bízom benne, mivel hogy 2022-es évben is ugye ezt folytatni kívánjuk, meghívott vendégeinkkel, hogy ez most már ott meghonosodik, és egyre inkább beépül a köztudatba a székesfehérváriak érdeklődő közönségnek a tudatába. Bár itt van velünk az Omikron ebben az esztendőben is, de én azt gondolom, hogy megkezdődött az évad. Én azt hiszem, hogy ez nagyon fontos. Nemrégiben jártunk a Keresztény Értelmiségiek Szövetsége székesfehérvári csoportjára meghívására. Remek barátunk, dékány Árpád Sixtus, emeritus Zirci apát volt az előadó, az egyházi oktatásról esett szó, és mi már itt előtte beszéltünk róla, hogy soha nem volt nagyobb szükség erre, hogy egy kicsit kifejtsék, és kicsit indítatást adjanak a családoknak ez ügyben is. Mert hogy Székesfehérvár bizony mondhatjuk, és megerősíthetjük, hogy élen jár az egyházi oktatásban. Kevés olyan város van, ahol ilyen nívós középiskolák, gondolok itt a Ciszterci Szent István gimnáziumra, illetve a Szent Imre általános iskola, és most már gimnáziumra, illetve hát a református közösség Olajfa utcai építkezésére. Én azt hiszem, hogy ez például Párkányi Tamás meghívására érkezett Sixtus, nagyon sokat segített abban, hogy megértsük, hogy mit kell tennünk a jövő érdekében. Igen, én úgy gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon fontos és egy nagyon-nagyon biztonságos hálórendszer igazából a családoknak a megsegítésére. Ehhez persze természetesen nagyon-nagyon fontos a családoknak a nyitottsága és a családoknak az érdeklődése, és nagyon fontos az a fajta párbeszéd és az a fajta folyamatos együttlét, tehát együtt lenni az iskolának az oktatási rendszerével, az elképzelésével, egyáltalán magával azzal a hitrendszerrel és azzal a segítőrendszerrel, amit egyébként ezek az iskolarendszerek kínálnak a családoknak. Csak én hiszek abban, hogy csak együttesen lehet igazából sokat tenni a felnővő generációért is, de mert szülőnek senki nem születik, hanem szülővé válunk, ezért nagyon-nagyon fontosak éppen ezek a párbeszédek, és ezért nagyon fontosak azok az útmutatások és azok az előadások, amelyeket egyébként az iskolákat kisegítve és az oktatókat segítve a Szent István Művelődési Ház is hozzájárul ahhoz, hogy igyekszik olyan előadókat meghívni, mint ahogy ebben az évben is, majd márciusban újra vendégként köszönhetjük majd nálunk Pécsi Rita, neveléskutatót, így van,
akiknek az előadásaira azért érdemes odafigyelni, mert nagyon-nagyon sok olyan útmutatást, nagyon sok olyan információt kapunk, amit már csak, hogyha hallunk is, mindennapi gondjaink között, a mindennapi bizonytalanságaink között nagyon sokat segít. Nagyon fontosak azok a lelkivezetők és azok a tanárok, akik az egyházi iskolákban szintén elhivatottan és valóban hivatásszerűen vállalják, és a szolgálatot is vállalják ahhoz, hogy mondjuk ezen az úton tudjanak segíteni. Tehát a kulcs szó a család mindenképpen. Mindenféleképp. És itt a Pécsi Ritára majd visszatérünk, de ha a család, akkor a téli szünet után folytatódik a zeneóvi. Én azt gondolom, hogy ez egy rendkívül fontos, arról nem is beszélve, hogy ennek a támogatója a Csóri Sándor Társaság, ami a Vörösmarty Társaság mellett most már egészen magas szinten képviseli a jelen és a múlt irodalmát, de fontos lépcső. Nagyon-nagyon fontos lépcső, és mellette egy másik támogatót is megemlítek, ugye a Szent István Hitoktatási és Művelődési Ház kulturális programjainak a rendezéséhez és a finanszírozásához az egyházon belül lévő Alba Kultúra Egyházi Alapítvány is támogatja az intézményt, és ezáltal tudjuk támogatni mi is a zene ovinak is az intézményben való részvételét és az ott létét. Ez egy nagyon-nagyon gazdag program, mint ahogy itt az előző beszámolóban is mondtam, tehát a visszatekintve az előző évre, nagyon szép számmal látogatják ezt a programot. Én mondhatnám azt, hogy ott vagyok minden péntek este is, az irodám melletti teremben zajlik ez a rendezvény, nagyon sokszor szombaton is, amikor a délelőtt 11 órától 12 óráig. Ez egy fergeteges, egy nagyon jó kedvű, egy nagyon jó hangulatú program, olyan tartalmakkal, amelyeket valóban így kell, hogy mondjam, hogy tényleg majd egyszer forrásként hátra lehet nyúlni a puttonyba, és azt lehet mondani, hogy én ezt tudom. És ez egy olyan élmény, ami boldoggá tett engem itt. Gyermeknek, szülőnek egyaránt, pénteken, szombaton. Pontosan, tehát ez egy csodálatos program. Rendben. És akkor ugye a szeretet és a kapcsolódás kiváló iskolája Pécsi Rita. Beszéljünk egy kicsit róla, mert ez is egy egyedi programsorozat. És ráadásul mindig állandó, és mindig aktuális kérdésekkel foglalkozik, ami soha nem volt ugye ilyen értelemben. És hát a családokkal törődik. Igen. Pécsi Rita nevelés kutatót biztos vagyok benne, hogy részben azért is ismerhetik már többen, mert az internet adta lehetőségeken keresztül, ha csak valaki valamilyen nevelés tanácsot meg szeretne nézni, Pécsi Rita nevét, ha beüti, vagy csak a tanácsadás kérését beüti, már megjelenik a neve. Mondhatnám azt, hogy ő a nevelés, gondozás, oktatásnak szinte minden lépcsőfokát megjárta, hatalmas nagy tudással, hatalmas nagy tapasztalattal rendelkezik, és mellette ugye nem csak egy szakmai kiválóság, hanem egy családanya is. A fő témakörei különösképpen felhívják a figyelmet arra, hogy miért nagyon fontos a család szerepe, és miért nagyon nagy a felelőssége azoknak a fiataloknak, akik egyáltalán családalapítást terveznek az életükben. Felelősséggel jár az, amikor családot tervezünk alapítani, mert ugye nem kiflit fogunk vásárolni, hanem egy személy fog közénk születni, akinek a nevelése, gondozása felelősséggel jár. Nem csak felelősséggel jár, hanem a tudást is folyamatosan meg kell hozzászerezni, mivel, hogy itt ugye említettem már, tehát nem szülőnek születünk, még 20 évesen sem, 30 évesen sem, sokszor 40 évesen sem, hanem szülővé válunk. Ez egy áldás, de ez egy olyan folyamat, amit folyamatosan tanulni kell. Na most a Pécsi Ritát idézve, ha elültetünk egy nagyon-nagyon nemes fát, egy gyümölcsfát, és azt várjuk, hogy teremjen, azt is gondozni kell. És nem elég hozzá csak, úgymond a természet adta eső és a fény és a megfelelő talaj, nagyon-nagyon fontos annak a meccése, a gondozása, a folyamatos rátekintése, és valóban az, hogy érezzük, hogy számunkra az fontos. Pont ugyanígy születik közénk a gyermek, de csak nem 3 évig kell odafigyelni, hanem egy életen át. És ez egy nagyon-nagyon fontos és egy nagyon-nagyon tudatos odafigyelést igényel, és nem csak, hogy igényel, hanem megkövetel. Ugyanis mindaz, amit belefektetünk, az ajándék nekünk, ajándék a gyermeknek, ajándék a társadalomnak, mert akkor együtt tudunk egy olyan úton járni, amely mindenkinek tud hozni apró, szép gyöngyöket, sikergyöngyöket, égköveket, amelyekkel igazából az utunkat ki tudjuk kövezni, és tudunk rajta haladni. Amennyiben csak elvárásaink vannak a tekintetben, hogy egy nagyon pici korig, amíg úgymond a gyermek nevelést és gondozást igényel, és itt elsősorban a gondozást, tehát amíg annyira tehetetlen és még nem önálló,
és az önállóvá válásának már az első folyamataiban úgy gondoljuk, hogy a felelősséget másra hárítjuk, akkor nagy veszteséget fogunk előidézni a gyermeknek is, majd utána nekünk is, és a társadalomnak is. Tehát ez egy borzasztó nagy felelősség, egy nagy tudást igényel, felelősséget igényel. Én mindenkit arra biztatok, hogy fiatalt, középkorút és idősebbet is, hogy merjünk tanácsot kérni, merjünk odafigyelni, keressük azokat a közösségi tereket, mert hogy hál' Istennek vannak, ahol lehet védőnőktől, különböző szakemberektől segítséget kérni, útmutatást kérni, tájékozódjunk, szánjuk rá az időt arra, hogy mi önmagunkat is képezzük. De ne akarjunk egyedül mindig megoldani, hiszen azért teremtődtünk így többen egymás mellé, és azért adott más-más képességeket a jó Isten egyébként mindenkinek, hogy akik ezeket a képességeket és a tudást megszerzik, és meg tudják velünk osztani, akkor legyen bennünk annyi természetes kíváncsiság és egy olyan természetes igény, hogy fejlődni akarjunk általuk. Ennek egyik példája, bár más vonulatban, az esztendő végén tavaly a Fogom a kezed pályázat. Én azt hiszem, az példa volt arra, hogy miként lehet megszólítani közösségeket, fiatalokat, családokat, mindenkit, hiszen az mindenkire vonatkozott. Lesz-e valami hasonló pályázat már, mint olyan? Gondolkodtak-e abban, hogy ezt tovább folytassátok? Igen. Csak a Fogom a kezed pályázatra egy pár gondolattal visszatérve, nagyon örülök, hogy azt a pályázatot kiírtuk, és annak is örülök, hogy pont ezzel a megszólítással írtuk ki. Én úgy gondolom, hogy 2020 éveleje óta nincs, szerintem nem létezik olyan ember, aki ne kereste volna a lehetőségét annak, hogy valakinek meg tudja fogni a kezét, hogy biztonságba érezze magát, hogy egyszerűen csak érezze azt, hogy nincs egyedül, hogy nincs elveszve, hogy van remény, és mert hirtelenében, ahogy ránk tört ez a fajta járvány, mondhatnám azt, hogy társadalmi helyzeteinktől függetlenül és képzettségeinktől függetlenül azért mindenki feje fölött megjelent egy sötét felhő, és mindenki feje fölött ott volt az, hogy vajon most milyen irányba, merre felé kell menni, mint ahogy itt a bevezetőnkben te is mondtad. Na most azt tudni kell, hogy a félelem az még inkább korlátokat szül, tehát meg kellett tanulnunk ennek a félelemnek is a feldolgozásával, és ennek a félelemnek az átláthatóságát megtanulni, hogyan miként lehet tovább lépni, hogyan lehet ezt uralni, és ehhez nagyon fontos volt tudni azt, hogy foghatjuk egymás kezét, és keressük egymás kezét, mert van kiút, és van segítség, de nekünk is valóban oda kell figyelni. Ez az elmúlt két év itt a pályázatokon keresztül is sajnos megmutatta nekünk, hogy milyen sors tragédiák, milyen veszteségek voltak, vannak, és sajnos még lesznek is ebből, de azt is megmutatta, hogy miként voltak nyitottak az emberek még ismeretlenül is egymást segíteni, hát még akkor családon belül is ott, ahol valamilyen kötődés van. És igen, hát ugye semmiből nem születik semmi, csak a valamiből lesz valami, és ahhoz mindenféleképp kell a fény, és ott, ahol van fény, ott van a remény, és én hiszek egyébként abban, hogy igen, tehát együtt, egy picikét több mindent átgondolva, egy picikét jobban meggondolva, mi a szükséges és mi a vágyott, át kell, hogy rendeződjenek szerintem a prioritásaink a mindennapi életünkben, az egyes ember életében is, a közösségek életében is. Talán egy picikét kisebb sebességgel, tehát egy picikét átgondoltabban és nagyobb mértéktartással, és még jobban inkább az értékek felé felhívni és irányítani a figyelmünket, tehát az egyetemes felé, a jó felé, a minőség felé, akkor szerintem van remény újat indítani, és új lépéseket tenni, és új világot építeni, hiszen folyamatosan azt tesszük, meg is kell, hogy szülessen bennünk, nem rajtunk kívül, tehát ezt tudni kell mindenkinek, hogy ez is egy olyan dolog, ami nem lehet elvárás másoktól, hanem elvárás elsősorban önmagunktól, kifelé sugározva és megtenni, ezért ahogy édesanyáink tanítottak minket, amit a két kezeddel megtehetsz, édes gyermekem, ne várd, hogy más tegye meg, hanem tedd meg, mert ha rend van körülötted, akkor rend lesz szélesebb körben, és akkor talán rendet tudunk teremteni még nagyobb körben. Igen, mindenféleképp gondolkozunk azon, hogy ebben az évben is szeretnénk meghirdetni ugyanígy egy rajzpályázatot és egy eszéíró pályázatot is. Maga a cím, hogy hogyan miként
fogjuk ezt megfogalmazni, ez éppen most van folyamatban, szinte minden nap beszélgetünk a munkatársakkal, ugyanis ebben már nagyon szeretnénk valóban a fény és a remény és az újjászületésnek a mi voltát belefoglalni, mert és kihangsúlyozni azt, hogy miért fontos az egyes ember felelőssége az élet minden területén és a mindennapjainak az alakításában. Nos, történjék így. Legyen. Köszönöm szépen, hogy itt voltál velünk, és jó munkát neked, munkatársainak, mindenkinek. Én köszönöm szépen. Köszönöm a lehetőséget. Kedves nézőink, a fehérvári beszélgetéseket látták. Vendégem Jakubek Tiborné volt, a Szent István Művelődési Ház igazgatója. Jelenről, múltról, jövőről beszéltünk. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, maradjanak továbbra is velünk. Viszontlátásra!